mesterséges vívmányok. Egyszerűen kitalálják íróasztalnál, hogy kellene élni, milyennek kéne lennie egy társadalomnak. Minden, ami széthullás van nálunk, az ennek a mesterséges átalakítási kényszernek az eredménye. És kérdezem én még egyszer, mert a videó elején kérdeztem, hogy vajon jobb nekünk? Ezt a fajta elméletet ugye azok hiszik el, hogy lehet egy ilyen egyenlőséget létrehozni, akik teljesen elszakadtak a természettől, az emberi működéstől. Mind a két rendszer javításra szorul, de vajon melyiket javítanám? Nagy szeretettel köszöntök mindenkit, Bedő Imre vagyok, és ez itt a Férfiak Klubja mentor csatornája, ahol látásmódbeli és értékrendbeli kapaszkodókat keresünk azért, hogy férfiként és nőként megerősödve össze tudjunk fogni, és az élet továbbadásának minden vezetési feladatát és védelmi feladatát is el tudjuk látni, mert egy karavánt vezetni is kell, és meg is kell tudni védeni, hogy az haladni tudjon előre, és itt a jövő nemzedék, a mi saját karavánunk, egy darabig a gyerekeink mögöttünk vannak, mi törjük az utat, aztán magunk elé engedjük, aztán ők is maguk elé engedik az ő gyermekeiket, de olyan fajta gondolkodásmódot kell nekik átadjunk, akik hogy képesek legyenek erre. És ennek a fajta gondolkodásmódnak a pici apránként való összerakásával foglalkozunk itt, mert 20-30 perces videókban apránként lehet. Ma is egy fontos gondolatot hozok, ami úgy tűnhet, mint a politizálnék, pedig csak értékrendi kérdéseket szeretnék feszegetni. És most tudom, hogy itt mindkét, mondjuk levezzük a konzervatív, meg progresszív oldali nézők is vannak, mert az értékrendi gyökereink ugyanazok. Ezért külön elnézést kérek, mert egy saját megfejtést akarok adni, hogy én hogy látom ennek a két oldalnak az értékrendi különbözőségét, hogy mi az, amiben leginkább különböznek. És azért is motivál egy picit ez a téma, mert úgy érzem, hogy méltánytalan a úgynevezett konzervatív oldalhoz képest, vagy a konzervatív oldal számára méltánytalan maga a konzervatív név. És elriasztja a fiatalokat, nem teszi túlságosan vonzóvá ezt az oldalt, és nem is takarja a feladatait, nem is takarja a munkát, az értékeit egyáltalán nem takarja. Ugyanakkor meg a progresszív vagy haladó oldalnak a neve nagyon jó, és a célkitűzéseiről majd akarok beszélni, de hogy ott sincsen pariban egy olyan választóvonalat akarok hozni, ami talán őket is, benneteket azon az oldalon is elgondolkodtat azon, hogy vajon ki melyik oldalon áll, és melyik oldalt kellene igazán megreformálni, mind a kettő reformra szorul, de hogy inkább melyik oldalt reformáljuk a kettő közül, hogy mi jobb legyen nekünk, mert inkább ide kell állni, vagy oda kell állni, ez egy nagy téma. És hogy vajon egy gondolati kísérlet, tehát az, hogy mi az értékeket nézzük, és nem pedig a politikai felszínt, az lehetővé teszi azt, hogy meggondoljuk magunkat, hogy hová kéne állni. Tehát ez egy nagyon érdekes kísérlet most az én részemről, feltételezvén azt is, hogy előfordulhat, hogy nekem ebben nincs igazam, legalább egy társadalmi vitát kezdeményezek, de mindenképpen egy közös gondolkodásra hívlak benneteket, mert egy teljesen más felosztást akarok tenni, mint amit a politikamon tesz a jobb és a bal, a konzervatív, a liberális, vagy a haladó és progresszív versus, nem tudom, ugyancsak konzervatív, mert annak csak egy neve van, vagy nem sok van, hagyományos oldalnak a megkülönböztetésére. A konzervatív kifejezés nem csak elavult maga, mint hogy konzervatív, hanem rossz töltést is kapott. Tehát mintha csak arról lenne szó benne, hogy a régit meg kell tartani. Valami régit meg kell tartani. A nagyapáink korának a visszasírása, ez régen jobb volt hangulat, engem is vádolnak ezzel, holott azért beszélek mindig a régiekről, hogy keressük meg a lényegét az ő gondolkodásuknak. Mi az, ami folytonos, mi az, amiben ma is belekapaszkodhatunk. A történet, lecsupaszítjuk róla a gumicsizmát, a disznóvágás, minden, és megmarad benne az, amit ma is használtunk. Ezért beszélek csak erről, mert oda nem akarunk, nem is tudunk visszamenni. De folytatom, tehát, hogy a konzervatívra ezek a toposzok ráragadtak, hogy ezek azok, akik mindent úgy akarnak csinálni, mint a régiek, csak azért, mert a régiek is úgy csinálták, hiába, hogy nem tudjuk, hogy miért, de értjük ezt? Tehát, hogy politikailag is valami olyas, hogy a régi rendnek a megtartása, a nagyon óvatos haladás, és egyfajta ilyen retrográd, visszahúzó toposz van benne, mindig vissza,
hogy minden maradjon úgy, mint a 19. században, és ezzel is vádolnak, hogy mindenkit vissza akarnak vinni oda. Ugye, tehát ezzel szemben nagyon könnyű volt azt programozni, ez ellen, a konzervatizmus ellen, hogy régen minden rossz volt, és ezt is tették. Egyszerűen, ha mindent a régiből akarsz, azt kell mondani, hogy régen szörnyű volt minden, azt el kell vetni, mert az egy gyilkos dolog. Beszéltem egy másik videóban arra, hogy minden ilyen agymosás úgy néz ki, hogy végletesen programoznak ellene, hogy nem úgy van, hát nem volt az olyan rossz, de azért rosszabb volt, ma tudunk jobbat, hanem az, hogy az egy gyilkos dolog volt, az egy halál. Tehát gondoljunk bele, hogy a nevelés régen az csak is a verésről szólt, és hát aztán most ne is nevelj. Hát ugye van a nevelés, az egyenlő a verés. Most sarkítok, de valójában ezek a toposzok vannak elénk tárva, ugye, hogy a felnőttek tisztelete, hát csak azért, mert felnőtt, minek kell tiszteletre nevelni? Hihetetlen sok következménye van annak, mert arra a tiszteletre nevelni kell. A poroszos iskola, hát az a világ szörnyűsége. Most zárójelben megjegyzem, hogy azért nézzük meg a mai iskolákat, nézzük meg az eredményeket. Annyival jobb lett a világ. Minden. Van több tévéműsor, van sokkal több jó kocsi, meg ilyenek, de azok mind elviszik a pénzünket. Mennyivel több a beteg ember, mennyivel több a nyomorúság, a szétesett család, mennyivel több a félelem, mennyivel több a kiszolgáltatottság, a bizonytalanság, a depresszió és a fájdalomcsillapító és a kábítószer és az alkoholfogyás. Jobb világ van. Ne vicceljünk. De hát a poroszos iskola szörnyű. A házasság, hát ez egy régi dolog. Az valójában egybe kényszerítés. Mi összeadták őket. Ez nem igaz, hogy nagyon keveseket adtak össze arányaiban, ugye? Tehát a házasság az a családon belüli erőszaknak, a nők rendszer szintű bántalmazásának, általános elnyomásának a helyszíne. Ezek az új programok, tehát egyszerűen nem kellett nekik más csinálni, mint az, hogy voltak régen dolgok, az egyszerűen csak leprogramozták mindenféle persze tudományos kutatásokkal, regényekkel, filmekkel, színdarabokkal és mindennel, hogy azok mind régen rosszak voltak, és ettől mind meg kell szabadulni, mert valami új világot akarunk, mert hogy eljutok oda, hogy mi a különbség a kettő között. A család is olyan, hogy a család az a megtört életnek a helye, az erőszak, a potenciális erőszak, a sikertelenség, a rád kényszerített iga. És ne neveld férfinak és nőnek a gyermekedet, ez megint egy társadalomtudományi alapvetés ma a társadalomtudományi iskolákban, egyetemeken, Magyarországon is. Férfinak és nőnek neveled, akkor valójában rákényszeríted a férfi és a női felelősséget, ami férfi-nő felelősség, az kizárólag a család és az élet és a gyermek a jó nemzedék szolgálatába áll, és az egy rabiga. A többi társadalmi nem, tehát a genderek azért kellenek, hogy nincsen ilyen kötelesség, hanem te ezt is csinálod, azt csinálod, és eladja, hogy mindenben te ugyanolyan boldog lehetsz, csak éppen nem az élet tovább barátságban megy, mert az egy kényszer, az egy rossz dolog. Az ellen minden más gender az fantasztikus, mind a 90-100 nem tudom hány van, az a kettő. Az pedig azt mondják, ne neveld. Nyugat-Európában vannak olyan országok, ahol külön program van, és rengeteg ember már követi ezt, hogy gender semlegesen mindenképpen, hogy nehogy véletlenül, nehogy Isten a férfi kötelesség és a női kötelesség találkozni tudjon, és ez a kötelesség teremtésbe forduljon, életteremtésbe, mert az hát a legszörnyűbb dolog. Na csak azért mondom, hogy itt tartunk most, és a legvégén azért említsem meg, hogy ennek a programozásnak nagyon fontos része, hogy minden egyenlőtlenség eleve igazságtalan és rossz. Tehát egyenlőség kell, mindenben egyenlőség kell, és nem az lehetőségek egyenlősége, hanem a végeredmény egyenlősége kell. Tehát nem az, hogy minden ember egyenlően hozzáférjen a tanuláshoz, egyenlően hozzáférjen az élelemhez és a pénzhez, és aztán kihoz belőle mennyit tud, hanem mindenkinek egyforma esze legyen, egyforma, nem tudom, anyagi háttere legyen, egyforma ugye anyagi szintje legyen, az egyenlőséget létre kell hozni, a végeredmények egyenlőségét. Tudjuk, hogy az egyenlőtlenségek természetesen adottak, és rengeteg ilyen van, majd visszatérek, és mégis meg tudják oldani, hogy egy vágy keletkezzen tömegekbe, hogy ez egy egyenlőség, ami, még egyszer mondom, természetesen nem tud létrejönni egy egyenlőség, hanem hogy mi valahogy létrehozzuk ezt az egyenlőséget, aztán majd beszélünk arról, hogy milyen szinten tudjuk ezt megcsinálni, mert ez nem jó. Tehát a konzervatív az ehhez a sok rossz dolog, amire ezek a progresszív válaszok, hogy minden, ami régen volt, azok progresszívek, és ugye az mind-mind nagyon rossz,
és cserébe maga a szó is nagyon jó, a haladó, vagy progresszív, akár a liberális, de a klasszikus liberális az nem ilyen. Tehát a klasszikus liberális az én vagyok. Tehát én megcsináltam különböző teszteket, és az jött ki, hogy én egy nagyon középen álló, de inkább a klasszikus liberálisba hajló, székelyek amúgy is ugye szabadok voltak, határőrzést végeztek, feláldozták az életüket, de nem volt, a saját földjeik voltak, az önrendelkezés, a szabadság, ugye, tehát és melózták, de szabadon melóztak. Tehát mi azért, ez a klasszikus liberalizmus, most nem megyek ebbe velem, még millió más ága van, de inkább ezért akarom eltolni a haladó és progresszív irányba, mert az az új irány. Tehát ennek az neve jó. Tehát ki ne akarna ma, kinek nem vonzó haladónak vagy progresszívnek lenni a visszahúzó őskövület, nem tudom, retrográd konzervatívokhoz képest. Ki ne akarna kötelességektől szabad lenni, és mindig azt tenni, amit éppen akar, vagy ki ne akarna egyenlőséget, hogy mindenben egyenlő legyen. Látni kell, hogy ezt a fajta elméletet ugye azok hiszik el, hogy lehet egy ilyen egyenlőséget létrehozni, akik teljesen elszakadtak a természettől, az emberi működéstől. Azok a városi, több generáció óta városban nevelkedett nemzedékek, akiknek semmilyen tudása nincs arról, hogy hogyan működik a világ, és tényleg elhiszik, hogy létrehozható mesterséges úton ez a bizonyos egyenlőség. Tudjuk, hogy ez a mindenben való egyenlőség célja lehetetlen, de a progresszív és ugye haladó oldalnak ez azért jó cél, most annak is beszélek, hogy a saját oldalán fel kell, hogy ismerje, azért nagyon zseniális cél, ez az elérhetetlen cél, mert az elérhetetlensége miatt állandóan lehet azt mondani, hogy ez a harc lesz a végső, és gyerünk, és még mindig nincs meg, tehát még mindig dolgoznunk kell. És az a sok naív ember, aki azt gondolja, hogy egyszer majd meg lehet, az szívesen harcol, szívesen tesz egy olyan dologért, ami valójában egy fantasztikus jó cél, hogy minden egyes ember egy fantasztikus életminőségen, egy egyenlőségben éljen minden tekintetben. Ugye? Tehát ez azért nagyon-nagyon kemény, hogy képesek vagyunk az ember, a család, tehát ezeket az embereket elszakították, akik ezt elhiszik, minden olyantól, ami a természetes működésnek a tudását hozza, hogy hogyan születik egy ember, hogy mi az ő családi környezetének a különbözőségei. Tehát, hogy milyen genetikai, milyen képességbeli, milyen anyagi különbségek vannak. Ezek olyan természetes különbségek, amiknek megvan a maga kezelési módja, másképpen is. És erre szeretnék ők adni, hogy azt a célt, amit ők el akarnak érni, hogy mi mindannyian együtt boldoguljunk, egymás tiszteletében és szeretetében, annak van más útja is, mint hogy egy olyan harcot vívjunk, aminek nincsen matematikai és egyéb megoldása sem, hogy majd egyszer eljöjjön az a világ. És itt jutok el a lényegig. Van egy nagyon-nagyon fontos ismérv, ami ezt a két oldalt abszolút külön választhatóvá teszi, és szerintem ez jól felismerhető, de lehet, hogy tévedek. Akkor majd szóljatok a kommentekben. Tehát minden, ami évezredek óta minden századot átélt, az nem emberi, nem társadalommérnöki, nem marketingesek, filozófusok, szociológusok, vagy akár kulturális antropológusok találmánya alapján volt. Tehát minden, ami eddig századokon, ezredeken át elhozta az embert, az egy kulturális rendszer volt. Ez a kulturális rendszer egy élő kulturális szövet volt, ami állandóan fejlődött, ami úgy épült, hogy mindig valamilyen működő dolgot hozzátettek az azelőtt is működőhöz. És a működő dolgokra adtak egy másik nagyon működő dolgot, de akkor épült be a kultúrába, hogyha egyértelmű volt, hogy az működött. Tehát nem voltak benne elméleti dolgok, hanem csak a gyakorlatok kezdtek összeépülni, és az embereknek a viselkedéséből, az embereknek a működő dolgaiból az emberek látták, hogy működik, és ezért a belső vágyuk által támogatott módon épült be a kultúrába mindaz, ami akár a nevelésbe, az emberi együttműködésbe, a vállalkozásba, a család működésébe, a pedagógiába és mindenben biztos gyökeret adott nekünk. Tehát olyan kereteket biztosít, amit tudtuk, hogy hány óra van. Ez mind-mind szervesen épült.
Azaz, ez egy természetes rendszer volt. Ez a nagyon fontos szó, ez egy természetes rendszer. Ezzel ellentétben minden, ami progresszív és haladónak mondott abban a politikai térben, de most nem politizálunk, ugye, hanem mi a kultúránkról beszélünk, azért értsük meg, hogy mi hol foglalunk ebben helyet. Minden emberek, társadalommérnökök, filozófusok, kulturális antropológusok, szociológusok által létrehozott mesterséges vívmányok. Egyszerűen kitalálják íróasztalnál, hogy kellene élni, milyennek kéne lennie egy társadalomnak. Ezek soha-soha ki nem próbált elméletek, elvek. Ahol kipróbálták, ott megbukott. Azért bukott meg, mert csak diktatórikusan az emberi természet ellenére lehet ezt bevezetni. Akkor is át akarják vezetni az öreganyót az út túloldalára, hogyha nem akar átmenni. Tehát mi nem akarunk átmenni, mert tudjuk, hogy van természetes megoldása például az egyenlőtlenségek kezelésének, de ők egy természetellenes megoldást akarnak, egy mesterséges megoldást, hogy mindenkitől elveszünk mindent, és újra fogjuk osztani, vagy pedig mindenkitől elveszünk mindent, és mindenkinek csak annyit adunk, amennyit mi gondolunk, ilyen egyenfejadagot, és akkor mindenki tényleg természetesen a nulla szinten. Ezzel persze elvéve a vágyait, a motivációját, az önrendelkezésének a maradékát is. Tehát nem akarok most ebben elmenni, rengeteg videót készítettem korábban erről, de látni kell, hogy pont azért nem tudott működni, ahol ezt már kipróbálták, mert ezt már azért 200 éve nyomják ezt a fajta mesterséges rendszert, mert ahol be akarták vezetni, csak erőszakkal és elnyomással vezethették be. Ez az erőszak és elnyomás, ez ma már látszik. Véleménydiktatúra van, nem mondhatsz, amit akarsz, ha más mondasz, akkor téged kiírtanak a beszédtérből. Ennek ugye harcosait vették, azok a harcosok lenyomják a többieket magánszemélyként is, de ennek jogilag is vannak harcosai, jogszabályokban is meg van határozva, a politikában is mindenki félelemben mondhatja, tehát nagyon-nagyon vad elnyomás alakul ki azért, hogy az új mesterséges világ újra létrejön. Mi ezt megéltük. A Ceausescu korszakban nevelkedtem, én ebben pontosan éltem. Ugyanaz van, csak Pepitában. De vannak jóindulatú emberek, én szerintem nagyon jóindulatú emberek vannak, akik a progresszív és haladó oldalon tényleg azért harcolnak, mert elhiszik, hogy ez egy valóban mesterséges ugyan, de létrehozható. Csak kérdezem tőlük, hogyha ez csak az emberek szándéka ellenére hozható létre. Csak ilyen nagyon, ugye de azt mondják, hogy azért van ez, azért kell ez a nagy diktatúra, mert ott van a sok sutyerák, ugye konzervatív, akik megragadtak a kőkorszakban, ők nem akarnak jönni velünk, tehát hogyha tényleg létre akarjuk hozni, akkor ők olyan hülyék, hogy ezt nem veszik észre, bocsánat ezért a szakkifejezésért, ezért az ő szándékuk ellenére is át fogjuk vezetni őket az utcán, mint az öreg nénit, aki nem nagyon akart átmenni azelőtt. Tehát a természetes régi rendszernek a lerombolásával, a nevetségesítételével, a fiatalok elriasztásával, hogy ő vissza fogtok menni a kőkorszakba, és egy másik, egy mesterséges rendszernek, egy ilyen vágyálomnak a felrajzolásával elkezdődik ez a fajta adok-kapok, húzavona a két rendszer között. És itt azt kell látni, hogy bizony a természetes és a mesterséges, úgy mondom természetellenes, ugye, mert nem természetes rendszernek a csatája van. És el kell dönteni, hogy mi melyik részen vagyunk. És nézzük meg, hogy a férfi és a nő, hogy mondjam, természetes, az élet továbbadásához szükséges kötelességeibe való belenevelés természetes. Nincs ennélkül ember. Nevelés sincs, hogy igen, nevelnem kell, hogy mi az, hogy férfi, meg mi az, hogy női kötelesség, meg hogyan működnek ezek együtt. De az ettől való megszabadulás nem fog tudni hozni természetes gyarapodást a társadalomba, természetes társadalmi gyarapodást, hanem persze valahol máshol természetesen legyártják a gyerekeket, azok természetesen nem lesznek ugyanolyan iskolázottsági szinten, meg képességszinten, meg semmi. Természetesen elfoglalhatják a mi helyünket, de nem egy természetes fejlődés lesz, hanem egy természetes visszafejlődés lesz, mert annak a természetes rendjét, hogy egy férfi-nő szövetségből magas erkölcsiségű, a földgolyót
magasabb szintre emelni vágyó gyerekek jöjjenek ki, hogy miután mi meghalunk, ők egy jobb földet építsenek maguknak, annak a természetes rendjét lebontják, és helyébe egy mesterséges rendet tesznek, elszeparálják. Azt mondják, ne nevelt férfinak és nőnek, mert beszorítod a családba, tehát eleve széthulló családok vannak, utána ha létrejönnek, születnek valahogy gyerekek, egyre kevesebb, azt elszeparálják a szülőktől, és azt mondják, hogy a generációk között legyen egy nagy mély szakadék, és ne bízzál az öregekben, mert azok téged meg akarnak mindenképpen, vissza akarnak vinni a saját nyomorult korukba, te ne így nekik, te gyere velünk, mert előbbre van ez, ami... Nézd meg, hogy mi mesterségesen elterveztünk egy jó világot, és jobb, ha velünk jössz, és ezért az a szakadék miatt nem szabad átadni a mi értékeinket, hanem majd ők ebbe a világba kezdik el csavarni a gyermekeinket, megszüntetve a gyerekeknek az erkölcsi, vagy az élet továbbadásához szükséges értékeknek a megszerzésének a teljes rendszerét megszüntetve. Tehát egy természetes rendszer megszüntetése zajlik. És feloldódás van ebben a bizonyos sok társadalmi nemben, de lássuk be, ha ez az új, ez már azért ki van próbálva. Tehát minden, ami széthullás van nálunk, az ennek a mesterséges átalakítási kényszernek az eredménye. És kérdezem én még egyszer, mert a videó elején kérdeztem, hogy vajon jobb nekünk? Most ne azt nézd, hogy jobb ruhád van, jobb autód van, néha most még elmész nyaralni, de pár év múlva, ahogy itt az európai széthullás van társadalmi szinten, mert a társadalmi széthullás, az csak a politikai széthullást ugye tehát annak a tükörképe, nem fogsz elmenni nyaralni olyan nagyon könnyen, és még a németek se fognak tudni elmenni nyaralni, pedig ott azért elég sok tartalék van, de ha így folytatják, akkor nagyon-nagyon gyorsan, ott is most már érzik azt, hogy itt valami nem stimmel, de nem nagyon tudják átállítani a hajót. Ugye nagyon hosszú idő, még az a hajó át tud ugye valamilyen módon fordulni, és egy másik irányt tud venni. Nincs jó eredménye ennek a fajta erőszakos változtatásnak. Mert mindenki örömmel menne abba az irányba, hogyha egyre kevesebb lenne, de nem, tehát nincs az rossz, hogy egyre kevesebb ADHD-s, meg viselkedészavaros gyerek lenne, hanem korábban nem volt, most meg ritka sok van, és ez gyarapodik. Ez egy rossz folyamat. Korábban az iskolákban ugye hihetetlen erő jött ki, most meg egy erőtlenség jön ki. Korábban a nemzedékeket lehetett az egyetem után munkáltatni, most meg nem lehet munkáltatni őket, mert alig-alig tudnak a munkavállalóként helytállni. Mindegyik folyamatnak az eredménye rossz, pedig ez már ennek az erőlködésnek, ennek a mesterségesen átalakított világnak a hozománya, a hozadéka. Én nagyon örültem volna, hogyha az én életembe alattami változás bekövetkezett, főleg ilyen erőszakkal, annak sokkal-sokkal jobb következményei lettek volna, mint amit én valaha is vártam volna, és én büszkén követném. Tehát mi vagyunk a természetesek, akik a család és a jövő nemzedék természetes pártján azt valljuk, ugye, hogy a gyermekeink által lesz egy jobb világ, és azt valljuk, hogy mi egyre jobb emberré kell váljunk, és mi vagyunk azok, akik a kultúra által és a kultúránk megtartása által adunk olyan értékeket, vagy motiválunk olyan értékekre, hogy ez évezredekig előre jó világot fog teremteni, magas színvonalat. Csak ez tőlünk is függ, az meg csak tőlük függ. Egy mesterséges világban minden a mesterséges dolgoktól függ, majd eljutok oda is. Mi most ezek egy tök más témát, mi a természetes élelmiszer pártján állunk, ezt most röviden ki akarom pipálni. A mezőgazdaság hívei vagyunk, azon belül is nekünk nagyon tetszene, hogyha bio lenne, zöldség, gyümölcs, hús, bármi, de egészséges lenne. Tehát egyszerűen ez az minden, ami mesterséges, az élelmiszeripari, vagy ez az a fajta mezőgazdaság, ami majdnem kizárólag ma már mesterséges anyagokkal tölti meg a zöldségeket, gyümölcsöket és mindenféle élelmiszeripari terméket, a húsokat, ugye a csirkét, a pulykát, nem tudom, csak az antibiotikumokkal és hormonokkal és ritka szörnyű emésztési daganatot okozó problémákat okoz az egész történet. Tehát a természetes élelmiszer hívei ütköznek össze a mesterséges élelmiszer híveivel, mert a progresszív és a haladó az úgy akarja megmenteni a világot,
és a földgolyót, hogy betiltja a mezőgazdaságot. Erre zajlik világszerte, főleg a nyugati világban, és hangárokba, vertikális farmokon, mindenféle porokból, izolátumokból, repülőztetett anyagokból összekutyult, ízesített, valamilyen régi ételhez, a húshoz, a sajthoz, a nem tudom mihez hasonló ízesítésű, ám de mesterségesen összerakott dolgokból legyen ez, mert akkor sokkal jobb világ lesz, mert nem szennyezzük a környezetet, mert holott ezt azért, hogy eltartson minket, ez simán meg lehetne oldani úgy is, hogy nem úgy szennyezzük a környezetet, ahogy a mai mezőgazdaság, hanem tényleg visszatérünk egy egészséges, természetes rendhez. Ezért beszéltem az elején az, hogy mind a két rendszer javításra szorul, de vajon melyiket javítanám? A mesterséges, mesterséges élelmiszeripari rendszert javítgatnám? Hogy tudjuk azt javítani, hogyha nem természetes zöldségekből, gyümölcsökből, hanem annak a legkülönbözőbb szétszedett izolátumaiból és poraiból, és nem tudom milyenek az újraízesített élelmiszer kémiai összeragasztásából történnek az ételek, amit mi vagy megemésztünk, vagy nem, ellentétben azzal, hogy megeszel egy egészséges zöldséget, gyümölcsöt, ne adj Isten gabonát vagy húst. És ugyanez vonatkozik az egyenlőtlenségekre, ezen is gyorsan át akarok menni, mert bizony vannak természetes egyenlőtlenségek. Tényleg nem ugyanúgy születnek emberek szellemi, genetikai hátteret illetően, családi, anyagi, egészségügyi hátterüket illetően, születési hely. A történelmi idő is számít, hogy más egy 70-es években született, más egy 90-es években született, más egy ma született gyereknek a lehetősége. És ezek mind együtt élünk, tehát mindenféle egyenlőtlenségek vannak, amik abszolút természetesek. És mi az elkerülhetetlen egyenlőségeket, a kultúra, a nevelés, a jó példa, és mindenek előtt a szeretet által kívánjuk kezelni. Tehát olyan kultúra van, ahol mindannyian együtt kell menjünk, mindannyian fel kell emelni, mindenkit magunkkal kell vinni. És ezeket az egyenlőtlenségeket nem kiegyenlítjük, hanem egyszerűen mindenkit tisztelünk, mindenkit szeretünk, mindenkire vigyázunk, és mindenkit a maga körülményeivel együtt tiszteletben és szeretetben viszünk magunkkal. Ez az igazi természetes kultúra, mert emberek vagyunk. Minden, ami ettől eltér, hogy lenyomom, kihasználom, elveszem mindenét, és nem tudom, mit letaposom, az nem a kultúrának a része. Az a természetes kultúrától való deviancia, eltérés, nem jó. Az igazi kultúra ez. De mi kulturálisan akarjuk ezt kezelni, hogyha úgy neveljük a gyerekeinket, hogy ezeket az egyenlőtlenségeket mi szeretettel és civilizációval, felkarolással, adományozással, segítséggel, lélekből, szeretetből ugye oldjuk meg, akkor ez abszolút a természetes, de ezzel abszolút ellentétes az, hogy mindent a másik, ugye a progresszív haladó oldal minden ilyet törvényekkel, külső szabályozásokkal, társadalmi diktatúrával, félelemkeltéssel és elnyomással akar kiharcolni, hogy az úgy legyen. És aki nem lép egyszerre, az nem, hogy nem kap rétes testére, hanem annak nagyon kemény retorziói lesznek, mert itt az egyenlőséget létre kell hozni. Mennyivel másabb egy természetes, kulturális rendszer, ahol van egy társadalmi immunrendszer, tehát sokan ugyanazt gondolják kulturálisan, ugyanazokat a szabályokat ismerik, ugyanott vannak a vörös vonalak, ugyanazokat értik a szavak alatt. Ezért, ha bárki attól eltér, és nem szeretetből cselekszik, és elnyomja, és azt rögtön elkezdi kiközösíteni, megbüntetni, visszahúzni, fölemelni, lenyomni. Tehát a kulturális immunrendszer az így működött, a társadalmi immunrendszer, hogy a közös kultúra megkövetelte, hogy mindenki bizonyos magas színvonalon legyen, és aki ettől eltért, annak bizony problémái kezdtek adódni, mert kiszorították a közösségekből, ha kiszorult belőle, akkor egyedül maradt, akkor sokkal-sokkal kiszolgáltatottabb volt, igyekezett ő is úgy viselkedni, hogy viselkednie kell bizonyos szint fölött. Nem mondom, hogy mindenki tökéletes volt, mert soha nem volt, az mindig eltértek, de volt egy magas kulturális norma, és attól az eltérések egyértelműek voltak, és igyekezett minden ember, hogy ne térjen el olyan nagyon, mert akkor bizony
Nem vitték magukkal a többiek. Szépen mondták, hát ilyen nagyon eltérsz, akkor menj el a falu végére. Ott nyugodtan lehet eltévelyegni, de nem fogunk veled foglalkozni, mert te vagy az, aki úgy döntöttél. De viszont akinek nem volt elég esze ahhoz, hogy ebbe betél, azt mindig segítették. Minden falunak meg volt a koldusa, aki egy koldus bírt el, annak egy volt, akinek 8, az 8 volt, de minden falunak megvoltak a szegényei, és mindegyiket magukkal vitték, és nem fagytak meg ezek az emberek. Volt, amit enniük. Ők is dolgoztak, mindenkinek adtak valami olyat, amit ők tudtak adni, és ez a közösség természetes módon ezt tudta kezelni. Ma nem azt akarják, hogy nem bíznak abban, hogy az emberek a kulturális módon, a kultúrájuknak a fejlesztésével, a neveléssel, az értékek továbbadásával ezt kezelni tudják. Úgy gondolják, hogy nem vagyunk elég okosak, ez most úgy is látszik, de ők butítottak el. Tehát mi most ezért akarom szerezzük vissza, hogy nem mondhassák, hogy nem vagyunk elég okosak. De ők azt mondják, hogy ha már nem vagyunk elég okosak, majd ők leverik rajtunk ezt. Mert úgyis létre akarják mesterséges úton hozni azt a mesterséges világot, amit még egyszer mondom, sehol ki nem próbáltak, sehol nem működött, de ahol megpróbáltak bevezetni, ott mindennek a diktatúrának és erőszaknak soha nem lett jó vége. 100 millió ember halt meg, de úgy, hogy megölték őket, nem úgy halt meg, hogy véletlenül meghalt. 100 millió ember ennek a diktatúrának, a korábbi szovjet diktatúra 100 millió embert öltek meg az ő nevében azért, hogy létrejöjjön ez az új világ, és úgy sem tudott meg létrejönni. 100 millió ember áldozata volt, akiket megöltek. Így, csak úgy értsük. Világháborúknál sokszorosa. Na, csak azért, hogy lássuk, hogy mégis miről van szó. És még mindig nem sikerült. Tehát én azt szeretném ebből a mai videóból kihozni, hogy lehet, hogy talán, és még egyszer mondom, lehet, hogy nincs igazam ebben a dologban, nem akartam megsérteni senkit, mindenkit gondolkodásra hívok, aki nem úgy gondolja, még sok-sok-sok dolgot tudnék felsorolni, és majdnem minden dologban a úgynevezett konzervatív rendszer, és maga a konzervatívot is át kéne nevezni természetes rendszerre, mindenben el tudnánk magyarázni, hogy miért az a rendszer az miért természetes, és annak az ellentetje, amit szeretnének, az miért mesterséges. Minden dologba el tudom magyarázni. Nem tudom, mindenben, de sokba. És ha találunk olyat, amiben nem tudom elmagyarázni, pont fordítva van, akkor én nagyon örülnék ennek. Csak nem akarok most tovább menni, hogy még 100 dolgot vegyünk sorra, de mindegyik, ami a mi értékrendünkhöz tartozik, ami a konzervatív oldalhoz sorolódik, az valójában hagyjuk, hogy konzervatív. Mi vagyunk a természetesek. Én a természetes életet, a természetes kultúrát, a természetes társadalmat, a természetes élelmiszert, a természetes világot szeretném fejleszteni. A fejlesztésre szorul, az biztos, de a természetes működést fogja követni. A mesterségesben rengeteg kockázat van, vagy jól kitalálták, vagy nem, vagy működik, inkább nem, és hogy az, hogy hihetetlen tömegek álltak be a harcba, hogy létrejön egy olyan vágyálom, amit soha senki ki nem próbált, de nagyon jól hangzik, az azért az is természet ellenes. Tehát, hogy a természetes és a mesterséges küzdelme zajlik most, és most eldönthetjük, hogy vajon van-e átjárás, hogy vajon most onnan átjönnek-e ide, vagy ott megerősödnek, és azt mondják, hogy én egy idióta vagyok, és hogy merészelek ilyet mondani. De gondolkodjunk ezen el, én csak ennyit szerettem volna ma elérni. Köszönöm szépen, hogy együtt voltunk, lehet, hogy egy kicsit hosszúra nyúlt, de hát ha ez sem volt potyára, hajrá együtt!